Jó estét kívánok, sok szeretettel köszöntöm Önöket a Művészet és Pszichoanalízis című sorozaton. Ez a Ferenczi Sándor Egyesület, a József Attila Társaság és a Petőfi Irodalmi Múzeumnak a közös rendezvénye. És a mai napon egy nagyon rendhagyó és izgalmas témák lesz a divat, és én ebben a rendkívül kedvező helyzetben vagyok, és nem én leszek a beszélgető társa az előadónak, nem azért, mintha nem szeretném ezt a szerepet, hanem azért, mert úgy találtam, hogy Miklós Barbara sokkal alkalmasabb lesz erre. Szeretettel köszöntöm előadóinkat is, Egri Petrát és Miklós Barbarát, akik, tehát Barbara be fogja mutatni Petrát is, és ezért nem is szaporítanám a szót, hanem átadom nekik. Köszönöm szépen Monikának ezt a felkérést, és valóban nagyon boldoggá tett ezzel. Noha azért nekem eddig a divat és a pszichoanalízis kapcsolata azért az nagyjából abból állt, hogy gondosan megválogattam, hogy milyen outfitben érkezem meg a pszichoanalitikus konferenciára. Tehát szeretem a divatot, és nyilván a hétköznapi szórakozás játék szintjén művelem, de azért itt jóval tágabb horizont mentén fogunk gondolkodni, illetve Petra fog előadni erről, és aztán remélhetőleg beszélgetni is fogunk a divatról, mert hogy itt divat és pszichoanalízis, Alexander McQueen divat performanszai lesz a téma, és azon túl, hogy a hétköznapi vagy társadalomtudományi kontextusban a tömegfogyasztás, vagy a fenntarthatóság témái, sokkal inkább a pszichoanalízis kontextusa, az irodalomtudományok, a filozófia, és az infotudományok is szerepet kapnak abban, hogy ezeknek a tudományoknak a fogalmai mentén valóban egy interdisziplinális szemléletben szemléljük a divatot és a divat performanszokat kifejezetten. Egri Petra nagyon sűrű évben van most, mert hogy idén védte a doktori disszertációját ebből a témából, irodalom és kultúratudományok területe, performance és divatkutató egyúttal, adjunktus a Pécsi Egyetemen, és hát ebből látható már, hogy azért sok izgalmas dolog fog majd elhangzani, és lehet, hogy a divatnak nem annyira a játékos és szórakoztató oldala, hanem inkább húsba vágó és kegyetlen oldala, de nem lövöm le a poénokat előre. Amit még fontos azért megemlítenem, hogy ebből a disszertációban egy könyv is született, a Divatelmélet, Teatralitás és Dekonstrukció című könyv, és ebből fogunk most hallani egy olyan témát, területet, amin aztán majd még tudunk tovább haladni a beszélgetés kapcsán, úgyhogy felkérem Petrát, hogy tartsa meg az előadást. Nagyon-nagyon szépen köszönöm a megtisztelő felkérést és a gyönyörű szép bemutatást. Nagyon örülök, hogy itt lehetek most a nők közt, köztetek, és akkor a marketinges részét el is mondanám, ha már a könyv szóba került. Most még két napig lehet a könyvre szavazni az évkönyvben, versenyben. Egy olyan kötet, ami egyedüli divatos kötetként került be most a top 10 legjobb könyv közé. Úgyhogy ez a kis QR-kód, amit lehet ott a székeken látni, azért vannak kihelyezve, hogy azt lefotózva erre a szavazásra irányítja a kedves közönséget. És hát én biztos vagyok benne, hogy pontosan annyi szavazat hiányzik most az első helyhez, ahányan itt ülünk. Úgyhogy nagyon-nagyon köszönöm, hogyha ezzel az egyperces kis kattintással megtisztelnek engem is, a borító tervező hölgyet, Mészáros Lúciát. Gyönyörű lett egyébként a kötetnek a borítója, és ezt is a figyelmükbe ajánlom. És hát a mai nap valóban a divat performanszokról, azon belül egyébként Alexander McQueen divat performanszairól fogok beszélni. Azon belül kiválasztottam egy klassz performanszt, aminek a címe Boss. Tehát elfelé tart a mai beszélgetés. Itt a reklám helye, tehát ez az a bizonyos évkönyv beszavazás, amin a kötet indult, és hát ugye a könyvnek egy fejezete lesz, amiről beszélni fogok a mai nap folyamán. És hát adtam egy kis alcímet, jó irodalom és kultúra tudósként mindig ugye alcímekbe is gondolkodunk. Fétisizált test, objektált test, dekonstruktív tér és történet Alexander McQueen Voss performanszában.
jelentős és érdekes számottevő, hogy miért ezt a képet választottam a McQueenről nyitóképként, azon kívül, hogy látjuk, hogy milyen fizimiskája van ugye a McQueennek. Ez az a legutolsó kép, ami ismert az Alexander McQueenről, a legutolsó megjelenése McQueennek. 2010-ben lesz öngyilkos, ezután a divatshow után, ami a Plato's Atlantis címet viselte. Nem erről fogunk ma beszélni, hanem a Vosszról, azonban mivel ugye a téma szempontjából nem elhanyagolható, hogy hogyan lett vége az alkotói pályának, milyen tragikus vége lett, ezért gondoltam, hogy ezt a képet osztom meg ma önökkel, tehát ez a McQueen utolsó megjelenése. Egyébként ugye azért standard dolog, hogy a divat bemutató után, amikor ünnepi a közönség a dizájnert, az adott kollekciót, akkor kivonul a tervező, óriási tapsot kap, és utána visszavonul. A McQueen ezen az utolsó megjelenésén fél másodpercig látható a képeken, elég zavar tekintettel, lehet sejteni, hogy mi fog történni. Az édesanyját egy pár héttel előtte veszti el McQueen, és a temetés előtt egy nappal lesz öngyilkos. Tisztázni kell ugye azt a keretet is, hogy mit is értünk divat performance alatt. Itt dobálóztam hirtelen ezzel a szóval, hogy divat performance. Ugye azt még többnyire értjük, hogy mit lehet divat alatt érteni, bár a divat teoretikusok, amik közé én is sorolom magam, eltérő keretek felől közelítenek a divat kutatáshoz és a divat tárgyához. Ma éppen a stylist Lakatos Márkkal sikerült összefutnom, és beszéltünk arról, hogy mi számít egyébként divatnak, meg kicsit vitatkoztunk, meg egyetértettünk abban, hogy mi is a magyar divat. Tehát a divat alatt nem mindig minden aktuális szempontjából a tervezői divatot és a luxus divatot értjük. Ugye a divat az utcán jelen van. A fast fashion terminológia, ugye ez a fogalom, ez nagyon sokaknak ismerős, tehát itt én egy ilyen szűkebben vett divat fogalommal operálok itt az Alexander McQueen esetében. Tehát ez a divat része, de ugye mi is az, hogy divat performance. És akkor ide kigyűjtöttem pár közelítési lehetőséget hozzá. Ugye a divat performance az annyiban másabb, mint egy klasszikus divat bemutató, hogy túlmutat azon a kereten, hogy szimplán a ruha, mint tárgy bemutatódik a kifutón. Mindig van mögötte egy narratívizáló megjelenítés, egy történetet mesél el nagyon-nagyon látványos formában. És hát ugye a performance művészet talán leginkább a Marina Abramovics felől ismerősít valószínűleg sokaknak, akik itt ülnek most. Ugye a performance művészethez közelít a divat performance, ami mindig a jelenlétnek a modalitásában működik. Ezt is hangsúlyozni kell, tehát mindig az alkotó, a kollekció és a befogadónak a hármasában artikulálódik. És ez a befogadó, ez nem egy passzív befogadó, tehát ez nem csak ott ül, hanem benyomást, hatást gyakorolnak rá ezek a vizuális ingerek, amiket lát, és elindít benne folyamatokat. Ezek a lelki folyamatok, affektusok lesznek nekünk nagyon-nagyon izgalmasak és lényegesek a mai előadásomban. Ugye a bevonódás élményét hozza magával a divat performance. A közönség aktív, nem passzív, ez az, amit már emlegettem. A látványnak különös szerepe van az egész divat performance jelenségkörben. Különös helyszíneken történnek ezek a divat performance-ok egyébként. Tehát nem feltétlenül egy múzeumi térbe, ahol ugye a magyar divatheteket mindig a múzeumi térbe helyezik általában, rendezvényközpontokban, hát a McQueen ezzel is szakít majd, mert egy buszdepóba fogja helyezni az egyik performance-t, és így tovább, mert egyébként nagyon-nagyon izgalmas és gazdag az életmű. Akit érdekel, annak ajánlom egyébként tényleg a kötetnek a többi fejezetét, mert a McQueen többi performance-áról is egy részletes, pszichoanalitikus és irodalomtudományi elmélkedést, egy szoros szövegolvasással viszem végig a performance-nak az elemzését. És ugye, ami a legfontosabb nekünk a McQueennél, és a divat performance-nak egy kulcs tényezője, az az, hogy ez olykor a közönségnek a traumatikus sokkolására helyezi a designer a hangsúlyt. És akkor ide hoztam egy szép idézetet, a Vogue-ban lehetett olvasni, a Vosz performance kapcsán éppen. McQueen átlépte a divat határát a performance művészet felé, és magával ragadta a közönséget. És akkor most szeretnék mutatni egy részletet a Vosszból, mert így, hogy nagyon-nagyon keveseknek van meg ez a referencia, teljesen feleslegesen beszélnék bármiről.
megpróbálom itt megnyitni, és remélem, hogy majd látható lesz a kis videó részlet, amiből egy kis részletet mutatnék meg. És nincs alatt a hang, mert arra gondoltam, hogy narrálni próbálom majd én, hogy mi történik a térben. Nagyon érdekes figyelni arra, hogy milyen térben képeződik meg a performance, modellek miképpen mozognak, milyenek a ruhák, amik itt bemutatódnak a kollekción belül. Érdemes itt megfigyelni azt, hogy miben másabb ez, mint ugye egy klasszikus divat bemutatóról, amit hiszünk, mind a ruháknak a tekintetében, mind pedig ugye a térnek a tekintetében. Az utalások és a referenciák nagyon fontosak. Ott látunk az előbb egy fekete dobozt, ami a performance. Nem megy a videó. Én nekem megy. Na, de klasszul elnoráltam az elejét, mert majd tudok, hogy mi történik. Köszönöm a visszacsatlakozást. Jó, tehát hang az most se lesz hozzá. Jó. Akkor azért nem előről, tehát hogy ez a bizonyos doboz, amiről fogunk majd beszélni, ennek jelentősége lesz itt a showban. Érdemes arra figyelni, hogy milyen a ruha, miben másabb egyébként, mint egy klasszikus mondjuk kollekció esetében látjuk. Milyen a modelleknek a mozgása, és miben más csap ez, ugye, mint maga egy klasszikus divatbemutató, ami mindig általában esztetizált vékony női testeknek a vonulása és visszavonulása a térben. A ruhának az anyagaira is érdemes egy-két tekintetet szegezni, mert annak is jelentősége lesz McQueennél, és erről is részletesen fogok majd egy-két szót szólni. És a tükörnek a szerepe, az megint nagyon fontos lesz majd a performance-ban. Lényegében egy tér a térben koncepciót látunk. Úgy kell elképzelni az egészet, hogy a úgynevezett fashion crowd, tehát a nézői ennek a divatsónak, ezen a dupla kockán kívül helyezkednek el, és a nézők belátnak a kockába, azonban a modellek belülről semmit nem látnak ki, mert hogy egy ilyen tükrös fala van ennek a térnek, és a kockának, a belső kockának is óriási jelentősége lesz. Érdemes egyébként megfigyelni, hogy milyen mozdulatai voltak az előbb a modellek, mert hogy játszik ugye a performance folyamatosan a térben. Ugye nem a klasszikus divat bemutató modelleként viselkedik, ahogy azt megszoktuk volna tőle. Még itt a McQueen kavarja a standardeket és a divat performance elemeket, mert ugye azért látjuk is azt, hogy ugye a ruhát így bemutatják a performerek vagy modellek. Egy nagyon érdekes másik beszélgetésem volt a Glamour magazin főszerkesztőjével, Marói Krisztával szoktuk együtt dolgozni a divatkutatós projekteken, és ő is azt mondja, hogy ugye 20 éve, már több mint 20 éve a Glamour magazinnak a főszerkesztője a Krisztina, és mégis az Alexander McQueen Fashion Show-kra nagyon nehéz volt egy glamouros tikettel is, ugye passzal bejutni. Tehát mindig a Fashion Week-eken a legesleg forgalmasabb, legesleg látogatottabb divatsó az a McQueen divatsója volt, nem véletlenül, teljesen radikálisan más mutatott, mint az összes többi tervező. Említetted és beszéltünk a Barbarával róla, hogy meg ki fogunk térni a Király Tamás témára is. Ha párosítani, valahogy össze kellene az egészet párosítani, és egy magyar példát kellene mondani, aki hasonló ilyen művészi kifejezésmóddal kísérletezett, mint a McQueen, akkor az Király Tamás volna. Ott is szintén elég tragikusan ér véget az életmű. Figyeljük meg a ruhán és a kiegészítőt. Ugye itt madarak, kitömött madarak vannak a modellnek a fején, amik majd nem ilyen önálló életre kellenek, mozognak. És még ugye még mindig nem történik semmi ezzel a fekete térrel. Itt egy kicsikét bele fogok azért tekerni, mert nagyon izgalmas, viszont korlátozott az időnk. Ez a következő ruha, ez kagylóhéjakból, tényleg a McQueen keze általi kagylóhéjakból készült, amit a modell egyik pillanatban csak ugye letép magáról. Kvázi majd, hogy nem megsemmisül utána a ruha, eléggé hordhatatlan már ugye önmagában is, ilyen kagylóruhában senki nem sétál a Váci utcán, vagy bárhol is. Ugye egy ponton itt a divatsó egyébként elsötétíti a McQueen a fény, majd aztán visszatér ez a fény. A modellek rendezetlen haja, és ugye ez a
a fedő, fejfedőnek is jelentősége lesz, amit nem mondhatok egyébként sapkának vagy kalapnak egyáltalán, és az, hogy jön ebből a térből, ők majd szabadulni akarnak, mert hogy nem érzik egyébként magukat ezek a modellek, a naplóbejegyzésekből is látszik túlságosan komfortosan. Ugye kivillan a mellük, ez McQueennél a modelleknek a mellének, és egyéb ilyen intimeknek a megmutatása az nem volt rendhagyó. Eléggé egy ilyen része volt a alkotói technikájának. Ugye mi az érdekes, hogy a meztelenség, a félmeztelenség az destruálja a divatot, leépíti, lebontja, onnantól kezdve ugye nincs értelme a divatnak, ha a meztelenség mutatkozik meg bizonyos értelemben. És akkor megint fogok benne egyet tekerni. Itt megint látjuk, ahogy a modell különösen mozog a térben, nem a megszokott mód ez, ahogyan ráncibálja magáról le a ruhát. Ugye röhögnek egymásnak, esnek, lesz egy olyan pont is, őrületet színlelnek a színpadon. Az egész tér nagyon izgalmas, mert hogy a beszámolók alapján és az életrajzi kötetek alapján a McQueen intenciója az volt, hogy egy pszichiátriai szobát rekonstruáljon ebbe a performanceba. Találtam egyébként, megtaláltam az eredeti McQueen rajzot is, a sketch-t, amivel ő, amikor legelőször akar gondolkodni erről a sóról, hogy is fog ez kinézni, akkor a legelső rajzai most így napvilágot láttak. És akkor még mindig tekerek egy picikét. Igen, ennek is van abszolút jelentősége a modellnek, a játékának. És lesz az egész divat bemutatónak egy fokális pontja. Ezért nem merek tekerni, mert aztán, hogyha túl tekerem itt a dolgot, akkor pont a csattanó az, ami elmarad. És hát tényleg különös lehet az élmény, hogy a modell nem lát ki, nem látja a közönséget. Viszont a közönség látja őt. Ez is különösen izgalmas, ez van. Modell tollakból, struc tollakból, megfestett struc tollakból hozta létre a McQueen ezt a darabot, és itt van a fokális pontja a bemutatónak. Ott kicsit látszódott, hogy fotóznak ugye az emberek. Tehát egy ponton megvilágítódik ez a furcsa, mindvégig ott lévő doboz, ez a fekete doboz, és egyszer csak úgy nyílni kezd ez a doboz. És hát olyat látunk, amire nem gondolunk, hogy látni fogjuk, egy teljesen mesztelen női aktot, aminek szintén lesz jelentősége ebben a performance-ban. És amik szétröpködnek itt, azok molyok, élő molyok és lepkék, fekete lepkék. És hát aki bent ül ebbe a performance-ba órákon át, az pedig egy hős lélegeztetőgépen keresztül megy neki a levegő. És akkor itt a végén pedig minden modell beáll ebbe a utolsó képre, és próbálnak szabadulni kvázi, mint egy ebből az üvegkalitkából. Aztán is majd itt lehet látni a McQueen-t, ez még... Tehát ugye ez a bizonyos pont, amikor mindig megjelenik a tervező, és integet, és nagyon örül. Nem látszódott az előbb lehet kellően, de a hosszabb verzióban ennek a bemutatónak fejet hajt a McQueen a hölgy előtt, akit ott középen látunk, aki egyébként órákig szenved és várakozik a performance terében ezen a nagyon furcsa lélegeztetőgépen keresztül. Na, tehát úgy körülbelül ez az, ami nekünk érdekes ebből a showból, ezek a mozzanatok, és akkor most itt vissza megyek a PPT-re, és majd megkérdezem, hogy látják-e, mert most már gyanakodok. Jó. Köszönöm. Tehát akkor megbeszéltük, hogy mi is a divat performance. De azért hoztam ide egy idézetet a Vogue-ból, ami a következő kép hangzik, és a kiábrándultságát a szerkesztőnek valamennyiképpen tükrözi a divat bemutatókból.
így hangzik. Volt idő, talán nem is olyan régen, amikor a divat bemutató nem csak egy újabb kipipált rublika volt a marketing feladatlistán, hanem önmagában is látványosság volt. Gondoljunk csak Márti Bárzsala White Show-jára, Ralph Simons 2002-es tavaszi-nyári kollekciójára, vagy Alexander McQueen nagyjából mindenére. Itt ugye ez egy elég erős állítás, hogy az összes divat performanszára gondoljunk McQueennek, az ugye nem volt semmi, amit valaha is megrendezett. Ugye itt megint benne van a rendezés, megrendezés. Nem csak a kollekciót, hanem a performance-t is megtervezi, megszerkeszti a McQueen. És hát itt a kiábrándultság érződik az idézet utolsó kérdésében. Hogyan laposodhatott így el ez a médium, kérdezi a Vogue-nak a újságírója. Mert hogy ebből az egészből azt tűnik fel nekünk, hogy az, amit a McQueen csinált, az volt a valami, az a valami, és minden más, ami ezután jön, az már csak ennek a fele, negyede, nem tudom, hanyada. Sokan egyébként, akik itt divatrajongóként jöttek az előadásomra, azoknak nem kell bemutatni a Martin Marzsella nevét, meg a Ralph Simons-ét sem. Itt most nekünk egyébként ugye a Dior, meg a Martin Marzsella háznak a egykori vezető tervezője nevei vetődnek fel. Mind a ketten zsenik voltak egyébként, de még a két zseni ellenében is a Vogue újságírója szembe helyezi a McQueen-t a pozitív irányban természetesen. Na és hát ígértem, hogy sikerült találnom egy ceruza rajzot, ami McQueen ezt a performance teret rajzolja le. Ez az eredeti változata mindennek. Azt mondhatjuk összességében tehát, hogy McQueen divat performanszai ellenpéldái a többi divat bemutatónak, és hát divat történeti szempontból is elég jelentős szerzőről van szó. És ezek az újfajta prezentációk, ezek a divat performanszok az én kiindulásom szerint a teatralitásra épülnek. Ez a teatralitás fogalma ugye a színháztudományból ismeretes számunkra. Egyébként a kötet végig ebben a hármasban mozog, tehát színházelmélet, performance elméletek, azoknak a kritikája. Még szoktam mondani, az első 80 oldalt, aki nyelvészet nem érdekel, az ne olvassa, mert ott a divat a McQueen-től kezdve jön, és csak azért mondom, hogyha valaki a kezébe akad a könyv, akkor nehogy eldobja már az első 20 oldalnál, hogy túl ilyen irodalmár elmélet is az egész sztori. Tehát ugye, és az a második pillér az a színháztudomány, a pszichoanalízis, és ugye az irodalomtudomány és a divat kutatásnak ez az interdisziplináris terepe. Tehát ugye McQueen megbontja a hagyományos divat bemutató térképezését, ahogyan a tér megképződik ugye a divatshowban, és a modelleket is teljesen más szerepekbe helyezi bele, mint ahogy egyébként a tervezőknél ez szokott lenni. Említettem már azt is, hogy a divat performance annyiban másabb, mint a divat bemutató, hogy a jelenlét modalitásában működik. És hát McQueen a showban szereplő tárgyakkal, ruhákkal, kapcsolatos elvárásainkat, a velük szembe támasztott sztereotípiákat teljesen átírja ebben a showjában. És hát a célja nem más, mint a közönségnek a traumatikus sokkolása lényegében. Ilyen értelemben nagyon nagy hasonlóságot mutat Antonin Artaud szürrealista színház csinálónak a stratégiájával. Ugye az Artaudot is azután kezdik elismerni, azt mondják, hogy ez egy lehetetlen színház koncepció, a kegyetlenség színháza. Ez egy terminus Artaudnál, ami lehet, hogy sokaknak ismerős, de a kegyetlenség színháza az nem az a kegyetlen színház, amiben ugye a szadizmus megmutatkozik, hanem az a befogadóval, a nézővel szemben kegyetlen, a traumatikus sokkolására helyezi a hangsúlyt. És hát ugye a divat média is úgy ír a performanszairól McQueennek, mint amik inkább művészi installációk, és hát reflektálnak arra, hogy ezek a helyszínek is valahogy nem okék, mert nem mindig mindenki egy zárt osztálynak a közepébe helyezi a divat bemutatót, sőt, én egyáltalán nem találkoztam még más ilyen alkotóval. Mert hogy ugye itt a cél az ez volt, hogy rekonstruálja ezt a kórházi pszichiátriai osztályt. Na és hát hoztam itt egy képet a Savage Beauty kiállításról, ami 2011-ben McQueennek a halála után a Met-ben nyílik először meg, a New York-i Metropolitan Múzeumban.
És ez nagyon-nagyon klasszul próbálja rekonstruálni ezt a rekonstruálhatatlan performance, mert ugye a benne lét felől érdekes az egész a nézőnek, mert hogy ezt az üvegfalas kalitkát próbálja bemutatni ott ebbe a kiállítás terében is. Innen ez azért klassz fotó szerintem az egészről, mert látszódik itt a projektor miatt, hogy mit láthatott ugye a modell. Saját magát látta ugye reflexíven a tükörben, és úgy ez visszavetül, és mi ugye ezt újraélhetjük, amikor ha ugye valaki látta ezt a Metropolitan Múzeumnak ezt a Savage Beauty kiállítását. Jó. Tehát ugye McQueen a szépség és az undor fogalmait emelít be, több interjújában, az életrajzi kötetében is reflektál arra, hogy számára az a lényeg, hogy ezt a szépséget, amit a divatipar kitermel, ezt az idealizált testképet, ezt megbontsa. És olyan folyamatokat artikuláljon a nézőben, amiben elkezd gondolkodni a szépségnek a hagyományos standard fogalmairól. Tehát a McQueen definíciója szerint a szépség az nem egy belső attitűd, vagy egy affektus megjelenítése, hanem az undorhoz kötve egy eszme látszása. Lényegében erről szól ugye az összes performansza. És hoztam még egy idézetet, ami McQueen-től származik, ő így írja le a performance-t. A show egy hatalmas kétirányú tükrös páholyban játszódott, ahol a közönség az üvegben tükröződött a show kezdete előtt, majd mikor a bemutató elkezdődött, a modellek már nem láttak ki az üvegen. A Voss performance-ban az volt az ötletem, hogy az emberek arcát önmaguk ellen fordítsam. Azt akartam, hogy magukba nézzenek a tükrön keresztül, és elgondolkodjanak azon, hogy vajon tényleg olyan jó vagyok-e, mint amilyennek látom magam. Ez tök érdekes egyébként a közösségi médiára rátvetítve egyébként ez a McQueen-i gondolat, ami még eléggé korai, tehát ugye 2001-ből származik. McQueen a tükrös kockával, ezzel a térrel nem láttatni akarja a divat bemutató nézőivel a saját arcukat, nem önismeretre akarja rávenni őket, hanem ugye az embereket önmaguk ellen fordítani. És hát ugye a másik vonal, amivel a pszichoanalízis mellett operál a szöveg, a könyvnek ez a fejezete, az a dekonstrukció. És a dekonstrukciónak a kiemelt nagy alakja Jacques Derrida, francia filozófus. És hát Derridánál is a Memoir of the Blind című kötetében Derrida is foglalkozik a Lacannal, és Lacan szövegeket olvas újra. És ezzel a vakító tükör önpozícióval operál a Derrida is. És ugye ebbe a vezető, ebbe a tekintetvezetésbe látunk egy ilyen retorikai trükköt is a McQueen-nél. Tehát ugye ez nem teljesen egy ilyen egyértelműen önanalizáló diskurzus lesz, ami a néző szembesül. Az arc és tükörkép kettőséről szeretnék beszélni, még szintén a Derridának a tükrében, aki a Lacannal foglalkozott, azt mondja, hogy a rajzoló az önarcképet egy bizonyos pontból elindítja, egyetlen pontból, a tükör fokális pontjából, amely szemben van vele, bámul arra a helyre, amit mi foglalunk el szemtől szembe, face to face vele. Ez az arckép lehet az önarckép a másik számára. Tehát ugye a festőnek a sajátos helyzetét írja le Derrida ebben a Memoir of the Blind című szövegében. És hát a McQueen performance-nak a kezdetén is megvan ugyanez a viszony. A néző látja magát, látja őt a másik, aki mellette ül. Azt itt meg kell jegyeznünk, és elfelejtettem mondani, hogy másfél órával később indítja el ezt a performance-t a McQueen, mint ahogy a meghívóban van. Tehát mindenki ott ül, és bámulja magát ebbe a még tükröződő külső dobozban. És hát ugye még akkoriban nem matadtunk a telefonunkon, amikor unatkoztunk, úgyhogy így az önreflexió az adott volt, és kénytelen volt azon a ponton az arccal, az arc tekintetében mindenféleképpen. Ugye 2001-et írunk, akkor tényleg még teljesen más keretek voltak. Tehát a néző látja magát ebbe a tükörbe órákon át, és látja a mellette ülő is őt.
a helycseréknek elépése az lesz, hogy a művész helyébe a kép nézője lép ebben az esetben is. És ez az önarckép, amivel szembesül a néző, ez mindig egyfajta fantom, mindig egyfajta maszk, amiben van egy ilyen romboló természet. Erről szól talán a McQueennek a divat performansza is. És amit ugye McQueen mond, az, hogy önmaguk ellen akarja fordítani a nézőket, deridai terminussal, vagy deridai idézettel alátámasztva is, a McQueen esetében is egyfajta újrarajzolás, a látás és a tekintet viszonyoknak az újrarajzolása, egyfajta belerajzolás, amiben benne van egyébként ez az elsajátítás és a gyász is, az újraélése a traumáknak. És akkor ide hoztam még egy klassz képet a performanceból, ez a végén látjuk ezt. És hát akkor egy kicsit a valóság és fikció, látás és tekintet fogalmairól is szeretnék beszélni. Ja, a Voss performance a természetest, a természetellenessel helyezi ugye opozícióba, az ideális testet a ideálistól eltérő testtel, gondoljunk ugye az idealizált, őrült, vékony testekkel, és a végén, a divat bemutató végén látható ettől a normától eltérő, ettől a standardtól eltérő, teljesen mesztelen testnek a képével, és szembeállítja az épp elmélyűt és az őrültet. Nagyon érdekes, hogy megfordítja McQueen azt a standardet, hogy a vékony modelleket az őrültséggel azonosítja, míg teljesen nyugodtan ott ülje a végig a performanceba a ideálistól, a divatipar által fétisizált és idealizált testnek a képeit nem mutató hölgyet, pedig ugye a normalitásba helyezi. Mindez ugye a Voss performanceba, tehát a látás és a tekintet pozíció, az keveredik. A néző egy lehetetlen helyzetbe kerül, képtelen elhatárolni egy ponton, hogy a látottakban mi a fikció, és mi a valós. Mi a divatszínpad, és mi a valóság. A ruhák tekintetében is egyébként ezt látjuk, hiszen ugye a teljesen normális, ready-to-wear ruhák keverednek a mondjuk teljesen efemer, hordhatatlan ott-kötő ruhákkal, a kajló ruhákkal, amit letép magáról a néző. És az is egy érdekes, ugye arra gondolkodni, hogy most mi ebből a megvehető. Mert hogy ugye a divacsó az mindig arra ösztönöz, vagy arra próbálja ösztönözni a fashion editorokat, a szerkesztőket, meg az embereket, hogy vásárolj, vegyél, vedd meg azt, amit látsz. Na hát a kajló ruhából nem sok eladott változata volt McQueennek. És hát nagyon izgalmas a Vossban megfigyelni azt, hogy McQueen szembesíteni akarja a nézőt saját patológiájával, szadisztikus kényszerével, obszén és primér narcisztikus, olykor felidézhetetlen traumáival. Hoztam ide pár kivágást és pár ruhát, aminek különös jelentősége van véleményem szerint a performanceban. Az egyik egy kimono, ami egy kényszerzubbonyként működik egyébként. Itt a jobb oldalt lehet látni a kivetítőn. És ezt a bizonyos kajló ruhát, amit McQueen a saját kezeivel gyűjtött egyébként az egyik tengerparton, egy nyaralás alkalmával, tehát itt benne van az emlékezés aktusa. És hát amivel hirdetve volt ez az esemény, ez a madaras ruha és kiegészítő, ez is egy abszolút érdekes memento mori, ugye, mert hogy ott a halott állati test a női testen. Hát ez kérdés, hogy ezt most ma már meg lehetne így mutatni. Nem tudom, hogy kik látták, meg követik nyomon, az Elsa Schiaparelli háznak volt egy bemutatója, amin ilyen kitömött tigris fejet álcázó ruhát hozott létre a Daniel Roseberry, már rögtön kapta a kritikát, ugye? És nem a pozitív értelemben. Tehát ez is izgalmas, hogy ma mi lehetne ebből. És nagyon klassz ez a vár, ez a homokvár utánzat, ami ugye egy teljesen hordható ruhára kerül rá. Tehát, hogy itt megint a kettőnek az összebékítése, ami nagyon-nagyon végtelenül izgalmas, majd hogy nem ilyen szürrealisztikus az egész. És a modellek feje, ugye, ami
be van kötve, azok mint egy ilyen kötszerként funkcionálnak. Szintén az őrültség és az őrültségenek a színlelésének a terepei lesznek majd. És hát ugye itt a fokális pontja a divatbemutatónak az, amikor ez a kis doboz ez lenyílik, és megmutatódik az, amit nem várnak egy divatson, a mesztelenség és a mesztelen test. McQueennek egyébként a térképezése, a tér megképezése pontosan ebben a showban, az hármas tekintetű, és én amivel összehoztam az egészet, az Lacannak a látás és tekintet problémája, mert hogy mindenki mást lát. A performance nézője is mást lát, a vakság ugye, amit a maszk felől lát a Michel Olej, a performance alatt végig szinte, és ugye amit a nézők látnak, az teljesen más. Egyébként a Joel Peter Witkin Sanitarium című munkája az, amire reflektál a McQueen, ez egy 83-as mű, aminek a rekonstrukciója lesz lényegében a Voss. Az elnevezés ez a Voss, ez egy norvég város takara a McQueen intenciói szerint, ami a természeti szépségeiről híres. És hát még találtam klassz képeket az installálás folyamatáról. Ez viszonylag új találmányom a performance kapcsán. Látjuk, hogy van egy kitömött majom, ami még a térbe bekerül ebbe a kis kockába, és hát ez az, amire a Witkinnek a referenciája működik. Na és hát ez a hármas struktúrájú tér, amiben a látás és a tekintet artikulálódik, egy külső, középső és egy belső térre osztódik meg a performance-nak a tere. A külső tér a nézőtér, ahol a nézők helyet foglalnak, a középső rész az üvegkalitka, és a belső rész pedig ez a fekete doboz lesz majd. És hát a üvegkalitkában lényegében a fétis mutatkozik meg, és ez dekonstruálódik, a divattárgy fétisisztikus jellege. Ennek a térnek a belsejében van egy végső kör, ez a sötét doboz, amely viszont a lélek poklát rejti ennek a helye. A tér ilyen szerkezete a látás és a tekintet ellentmondásos játékára épül. Lacan ugye a vágy világra történő projekcióját és játékát a látás és tekintet fogalmain keresztül járja körül. Azt mondja, hogy a vágy világra történő projekciója és visszatükrözése magyarázható a látás és a tekintet ellentétes fogalmaival. Lacan egy kettős háromszögbe gondolkodott. Az egyik az, amiben maga biztosak vagyunk, amiben ugye a világra nézünk, ahogy uraljuk a tereinket, azt a biztos perspektívát, azt a bizonyos biztos perspektívát. A másik, az már egy másik viszonyulás, amiben a tekintetek ránk vetülnek, ugye ez már nem a látás, hanem ez a tekintet, a másik tekintete, ahogy engem néz valaki. És hát ugye ez a tekintet, ez a másiknak a tekintete az, ami minket paranoid önreflexióban von. Egy másik ellenháromszög rajzolódik így ki, amelyben a rám néző lesz a perspektíva birtokosa, a tekintet rám vetődik, és engem kényszerít, ugye valamire meghatároz, és ugyanakkor mégis kiismerhetetlen ez a másik tekintete, ami én rám vetődik. És ebben ennek a tekinteteknek és látásviszonyoknak a teljes összekavarása, amit ebben a divatshowban megfigyelhetünk. Ugye Lacannál a tekintet az ősi primér narcisztikus eseménye a szubjektumnak, tehát ahogy megképződik a szubjektum, abban a tekintetnek van egy óriási szerepe. A tükör stádiumban a vágyat okozó tárgy, az imaginárius anya tárgya, az a bizonyos objet petit a, Lacan így nevezi, vagyis az a szubjektumba tükröződő másik, megalapozza az ént, és ez a nyelvelőti struktúrában van ennek óriási szerepe. Tehát ugye ahogy a self megképződik, abban benne van a másik tekintete. És ez az objet petit a, kis tárgy, igazából paranoid és fétisisztikus természetű, de anamorfikus is, és objekt természetű is. Az objektet azt a végén fogom az előadásnak
feloldani. Egy krisztevai fogalomról van egyébként szó. Julia Kristeva, ő Lacan tanítványa volt, és ő is erről elmélkedett, hogy a self hogyan konstruálódik meg. És hát ugye a Voss divat performance esetében a divat bemutató tradícióját folytatva és felszámolva intenzíven van mozgósítva ez a kettős karakter, meg van alapozva ez a fétis, a fétis ruháknak a fétisével, és fel is számolódik ez a fétis, ami ugye láthatóvá teszi a borzalmas tekintetet, az objektnek a tekintetét. És hogyha azonosítani kellene a performance-ba ezt a szót, hogy az objekt az kit jelöl, akkor nyilván a Michel Olej az, aki felül ez a fogalom bejön nekünk a képbe. Egy elég ismert divattudós, a Valérie Stili, aki 80-as évek végén ír egy könyvet a fétisről, és a fétisnek a divatban betöltött szerepéről. És Valérie Stili is szintén a tekintet, a fikció és a valóság hármasában gondolkodik, sokszor idézi egyébként szintén Lacant. És hát ő egy tágabb fétis fogalommal dolgozik, a pszichoanalitikusokra hivatkozik, akik a fétisizmussal foglalkoztak, Kaplanra például, Stollerre hivatkozik, és hát a Freudnak a híres fétis tanulmányára természetesen, amelyben ugye a ruha csak egy eszköz a fétisistának, ám egy olyan eszköz, amely a legfontosabb, sokkal fontosabb ugye a nőnél a cipő például. Tehát amikor az emberek azt mondják ilyen köznapi elszólásban, hogy cipőfétisista vagyok, mert ugye gyűjti valaki mondjuk a cipőket, akkor azért nem helytálló, a terminológia felől abszolút nem helytálló mondat, reméljük legalábbis, mert a fétisista az nem tud mit kezdeni a nővel, csak a cipővel. Volt Pécsen egyébként egy zseniális kiállítás, cipőfantáziák névvel, és hát ott abszolút látszódott, hogy mi a cipőfétisisztának a legnagyobb problémája. Egy kis filmen bemutatta, hogy egy gyurmabábú kapcsolatot létesít egy hölgyel, akinek csak a cipőjét szereti, és aztán az a vége az egésznek, hogy a hölgy arra rájön, hogy este a cipővel szerelmeskedik a választottja, és hát a végén kidobja, és a cipő meg mehet az úriemberrel együtt. Mert ugye a nővel nem tud mit kezdeni a cipőfétisista. Tehát ugye a fétis fogalom egész hosszasan magyarázhatnánk ugye a Marx felől, onnan indítja egyébként a Freud is az érvelését. Mind a kettőben a marxi árufétis jellege, terminológiában és a freudi fétis fogalomban az egyébként a közös, hogy az emberi tájképezés ellentmondásos, szubjektivizált karakterét mutatják be. Benne van a fétisizmusban a elutasítás, az elakadás természete is. Ugye nem tud mit kezdeni, ahogy emlegettem, a nővel, magával a cipőfétisista mit, csak a cipővel, ebben van egy ilyen elakadás. Hoztam ide, még ide egy idézetet a Freudtól, ebből a híres 27-es tanulmányából. Azt mondja a Freud: a fétis tulajdonképpen péniszpótlék. Nem akármilyen, hanem egy bizonyos, egy egészen különleges péniszpótlikáról van szó, aminek kisgyermekkorban van nagy jelentősége, később azonban elvész. Jó esetben. Ez azt jelenti, hogy normális esetben le kéne mondani róla, de éppen a fétis hivatott arra, hogy megúvja ezt a péniszt a feledésbe merüléstől. Még világosabban kifejtve, a fétis a női fallosz pótléka, az anyájé, amiben a fiúcska hitt, és amiről tudjuk, hogy miért nem akar lemondani. Tehát ez a híres Freud fétis tanulmánynak egy kiragadott részlete. És hát ugye mindezt tovább szőve a McQueen Vossára, a fétis és a divat és a teatralizált fétis az, ami működik itt a performance-ban. McQueen ugyanis nem a fétist jelöli a ruhán keresztül, hanem a fétisizálódás folyamatát akarja bemutatni. Derrida is említi ebbe a tanulmányába, hogy a fétis, szintén Lacant és Freudot olvasva, a fétis az mindig szupplementáris természetű, mindig egy szupplementum, mindig egy másik helyét és idejét kaparintja meg, mondja Derrida. Benne van ugye ez a tagadás, ami megvéd ettől a kasztrációs fenyegetéstől, és érintetlenül hagyja az eredeti hitét. Ugye, ahogy a Freudra visszakapcsoljunk, a kisfiú hitét abban,
a bizonyos pénészben. Tehát McQueennek ez a performance a fétis folyamatot viszi színre, azt teatralizálja lényegében. És inkább figuratív tárgyképezés jellemzi sem, mint a fétis ruhán, mint fétisnek a megmutatása. Valami radikálisan mást akar a McQueen-t színre vinni és megmutatni nekünk. És hát ugye ez a fogalom, amit már itt így emlegettem, remélem, hogy néhányoknak ismerős az objekt fogalma, a Kristeváltól származik, ugye, mint említettem. Az objekt itt kapcsolódik be a performance-ba, a csattanón, mint hogy a fokális pontján. Azt mondja Kristeva, hogy az objekt az nem más, mint a lét sötét lázadásának egyike, mértéktelen külső vagy belső fenyegetés, túl a lehetségesen, a tolerálhatón, az elgondolhatón. Egyébként a Kristeva a Powers of Horror című kötetében ír az objektről, és Lacan tanítványként erősen épít Lacannak az eszméjére. És ide hoztam itt kigyűjtve pár dolgot az objektről, ami roppant bonyolultan hangzik itt így első látásra. Ugye Kristeva a klasszikus freudi ödipális centrumus szubjektum konstrukció mögött feltételez egy preödipálist. Korai írásában a Kristeva a primer narcizmus szerepét tárgyalja, majd az autoerotikus kiszakadás egyik stratégiájára helyezi a fókuszt. Az idézetből sokkal egyértelműbb lesz, hogy mi az, amit most is szépen így definíciók szintjén emlegetünk. Kristeva leírja a Powers of Horrorban egy saját élményét egy tárgyról, egy külső tárgyról, a tejfölről, a tejföléről, és ez egy erősen szubjektív leírása ennek az objekt folyamat, objekció folyamatának, és az idézet így hangzik. A tejfölétől való undorom megfeszít és elválaszt az anyámtól és apámtól, akik nekem akarták adni. Ebből a dologból, vágyuk megtestesítőjéből, én nem kérek, én nem is akarok tudni róla, én nem fogadom be, én kivetem. De mivel ez az étel nem más, mint én az ő vágyukba, az én képes maga helyére engem állítani, így én magamat vetem ki, magamat köpöm le, magamat vetem meg, ugyanezzel a mozdulattal. Ez a jelentéktelennek tűnő részlet, a pille, ugye a tejfölén, amit ők kerestek, ők töltöttek, ők értékeltek, ők tettek belém. Ez a semmiség kifordít magamból, mint egy zacskó. Énné válásom során könnyek és hányás közt szülöm meg magam. Ugye ez egy eléggé ilyen poetikusan megfogalmazott része az objektnek. És ugye ez a mamáról, az anyáról, az anyai testről való leválás viszont ebben a folyamatban nagyon-nagyon jól érzékelődik. Ugyanis ahhoz, hogy a self megképződjön, le kell tudni szakadnia erről az anyáról. És ugye azt mondja Lacan, hogy ilyenkor szüremkedik be az apa neve, ugye? És ebben az elutasítási folyamatban, ebben az objekciós folyamatban képződik meg a saját self. Tehát ez egy szükséges dolog. Akinél ez nem így van, az fétisista lesz egyébként. Tehát, hogy akinél van ez az elakadás, abból jó eséllyel legalábbis fétisista lesz. És hát ugye az objekció egy folyamat, egy affekció lényegében, egy kép és energia viszony, egy helyettesítő tárgy, és itt a kapcsolódása a fétissel, egy pótlék, egy lehetetlen fétis, amit az objekció affektusa hoz létre, fantáziál oda. És megint itt ezzel a fantáziál odával ott vagyunk a fétis természeténél. Azt mondja Kristeva, hogy mindenki életében megjelenik ez az undor, az autoerotikusról való nagyon korai leválás idején, a tükörstádiumba való belépés idején, a lacani tükörstádiumba való belépés idején, és az én megformálódásának ez egy teljesen normális pontja. Az objekt és az objekció az el tudja önteni, ugye el tudja árasztani a felnőttet is, és ez akkor történik meg, amikor visszatér ez az elfojtott gyermeki narratíva. McQueen esetében is így van. A néző a másik test, a modelli test játékán keresztül szembesítődik egy radikálisan mással,
a modellek őrületével, vagy ugye a kirepülő molyoknak az undorító jellegével, a lélegeztetőgép csövének undorító váladékával, és elkezdi ezt a divat bemutatót teljesen másképp szemlélni. Ugye nem divat bemutató a klasszikus értelemben, tehát divat performance. A hossz esetében a fétis a ruhák materialitásába íródik be, ugye kagylóból, tollakból, latexből készülnek ezek a ruhák, és még sorolhatnánk, hogy miből. Hoztam ide egy képet a végére a Witkin szanitáriumáról, tehát ez az alap. A McQueen, amikor ezt a showt elkezdi tervezni, akkor ez az, ami megihleti őt 83-ból. És hát nagyon érdekes volt olvasni, hogy a Witkin mit gondol erről a saját művéről, és ezt összeolvasni a McQueen-i intencióval. Mert hogy itt ebben nem csak az objekt jelölődik, és a fétis, hanem az emberi test megbomlása mellett az állati is jelölődik valamennyire. Ugye itt mutattam ott az elején a képeknek a majom, a molyók, a kirepülő, fekete lepkék, stb. Stb. Tehát az animalitás is megjelenik ennek a performance-nak a terébe. Tehát a Witkin a saját munkájáról, nem a McQueen-éről, hanem a saját szanitáriumáról így vélekedik. A csövek a majom szájából és genitáliájából az emberbe átfutó nedveket jelöli. A szárnyak madarak szárnyai, a maszk egy kifelé fordított öreg gumimaszk. Ezt a nagyon nagy testű nőt valami elnyett pózba tettem. Számomra egy szituációban idegen és borzasztó érzés van. Arra kényszerít, hogy az eseményeket bolondok háza szobáiba vagy kínzások helyszíneire képzeljem. De a legfontosabb, hogy ez egy én nélküli létezés, egy sámán itt és túl létezésében, mondja a Witkin saját munkájáról. És milyen érdekes, hogy az összes McQueen-i elem megtalálható ebben, tehát McQueen bizonyára olvasta azt, hogy a Witkin mit gondol a saját művéről. Ugye minden tekintetében, tehát az, hogy ez egy pszichiátriai szobában játszódik a divat show, az apró kis elemekig, tényleg a részletekig. Ez a romboló objekt tehát megjelenik a divat show-ban, és a képek értelmezését, a divatképek értelmezését bonyolítja meg. A prezentált ruhák hordhatatlanok, efemerek, különösen ugye a kajlók százaiból készült estély ruha, amelyet a színpadon minden nehézség nélkül letép magáról a modell, vagy a kezeit a modellnek leszorító kimono, ami a mozgásban is korlátozza ugye a modelljét. McQueen életrajzírói szerint a hozban bemutatott ruhák ugye nagyrészt nem is kerültek igazán piaci forgalomba. McQueen bemutatója szembeállította a divatban sokáig normálisnak számító vékony testet, amelyet az első kockában a sovány pszichopata modellek testesítettek meg, az ettől eltérő mesztelen testtel, amelyet a divatban általában nem tematizálnak, sokáig nem tematizálták. A mesztelenség, az obszenitás megmutatás valami olyan, ami teljesen az ellenpontja annak, amit a divatról gondolunk ma. Krisztáv a kiindulása szerint az objekció eleve tágabban értelmezve a narcizmusnak az előfeltétele, miközben ugye folyamatosan gyengíti is ezt a narcizmust. Egyfajta, úgy mondja Krisztáv, a narcizmus krízis az objekt megjelenése, amit ugye az ösztönök összeütközései kavarnak fel a selfben. Ilyen keretbe akarja helyezni McQueen a nézőt, de a modelleket is. Azzal, hogy a modell számára eltünteti a közönség láthatóságát, vagyis a modell semmi visszakapcsolást nem kap arról, hogy ő miként mozog a térben, vagy bármi. A nézőt pedig egy egyórás, másfél órás önreflexióra készteti, amikor a show nem kezdődik el időben. Michelle Olejt pedig már ettől még többre kárhoztatja, ugye kb. 3-4 órán át ott ül a hölgy. Olvastam a naplóját, napokra lebonthatóan meg lehet egyébként nézni egy archívumban, és egyébként rettegett ettől. A McQueen-nél ő tudta, hogy mit vállal el, tudta, hogy arról lesz szó, amiről volt szó a performance-ban. McQueen ilyen értelemben nem csapja őt be, de nem biztos, hogy nem egy performer ember az fel van készülve ezekre a kihívásokra. Ugye nem egy Marina Abramovics volt a Michelle Olej. Annyi izgalmas kapcsolódása volt a fétis, hogy egy fétis írónő
nő volt a Michelle Oleg. Tehát volt egy magazin, a Skin 2, aminek ő volt az egyik újságíró, és a divat és a fétisnek a köreit járta körbe a cikkjei. Tehát ilyen szempontból is izgalmas volt a performance. A Vosz performance terében nem csak a nézőnek nem adatik meg a narcisztikus kielégülés, ugye, hanem a modellnek sem. Ugyanakkor pedig a modell szakma az egy alapvetően narcisztikus szakma kell, hogy legyen. McQueen tehát megfosztja így a nézőt és a divat világát is attól a narcizmustól, ami az iparágat élteti. És hát én ennyit szerettem volna elmondani, és itt örülnék, hogyha a kérdésekre reflektálnék majd. Köszönjük szépen ezt a nagyon sűrített előadást, és maga a mű is nagyon sűrített, de ugyanakkor egy igazi nyitott mű, mármint hogy ez a bizonyos McQueen-féle Vosz performance, ami valóban nagyon sok kérdést vet fel, és valahogy mindig újra írja önmagát, meg újra valahogy nem befejezhető módon jelen van, és ez nagyon érdekes, azon gondolkodtam, hogy itt hagyott egy ilyen művet a McQueen, és abban a pillanatban, amikor ugye az anya meghalt, és ő tovább léphetett volna ugye ezen a bizonyos tükörstádión, akár most ez csak az én gondolataim ezzel kapcsolatosan, ami ott ilyen nagyon sűrített módon ez a Jacques-Lacan-féle tükörstádiumot megrendeződik ebben a performance-ban. Tehát abban a pontban, ahol ebben tovább lehetett volna lépni, ott ő öngyilkos lett. És szépen itt hagyta nekünk ezt az egész történetet, hogy gondolkodjunk rajta, vagy hogy visszatükröződjünk ebben. És hát ott ezen a performance-on is, mintha mindenkit valahogy nagyon beszorított volna abba a helyzetbe, ugye mindenki nagyon be van szorítva, ugye lehet ezt a tekintet oldaláról, meg arra az oldalról is, hogy mindenki beszorul önmagába valahogy, tehát nem tud abból kilépni. Ez csak pár gondolat ahhoz, hogy bennem ilyen érzéseket generált ez a performance, de azt gondolom, hogy van itt sok-sok fogalom, amik nagyon izgalmasak, és nekem mint ex-francia szakosnak kifejezetten élvezetes volt újra sok mindent hallani Derridától, Lacantól, Krisztaváltól, de a nézők között is lehet azért sokféle irányból támadó, tudós és érdeklődő, úgyhogy kérdezem először a közönséget, hogy milyen kérdések vannak esetleg bizonyos fogalmaknak a körüljárására. Esetleg olyan hozzászólások, gondolatok, amiket ébresztett. Megyek itt. Jó. Tehát gondolatok, hozzászólás, bármi, ami a performance kapcsán bárkiben megfogalmazódott. Mindenre nyitottak vagyunk, és Petra mindenre válaszol. Hát, hogy kell egy kicsit emészteni, azt hiszem. Noha megemészthetetlen, természetétől fakadóan. Élvezem a közönség szerepét, és kérdezem, hogy az világosodott meg itt a kommentedben, hogy pontosan az, hogy a kapcsolat mint olyan válik lehetetlenné ebbe az egészbe, és én egy csomó ideig gondolkodtam azon, hogy mit ért Petra az, hogy traumatikusan sokkolja a közönséget. Jó, ez kibomlott, de az, hogy tényleg a kapcsolatnak a megszűnés, és ugye ha valahol ez a zárt osztály megőrültek, ez itt is az, amikor a valósággal a kapcsolat a szubjektumnak megszakad, és ugye minden fejlődés, minden gyógyulás, mondjuk egy ilyen Ferenci értelemben, akár a szervnek a rehabilitációja, az újra létrejötte, vagy a létrejötte, és kapcsolaton keresztül történik. És itt ennek a felszámolása nagyon radikális. Ez csak egy ilyen kommentszerűs. Igen, igen, ez abszolút így van. Még visszatérve az édesanyja elvesztéséhez, azt tudni kell, hogy a McQueen egy munkás családból származó fiatalember volt, akinek az édesapja taxisofőr volt, és ő skótgyökerekkel élt Londonban. Tehát, hogy el lehet képzelni, hogy milyen ilyen transzgenerációs fantomok, amik ott benne munkáltak a McQueenben. És hát ő úgy kerül a Central Saint Martinnak, ami egy nagyon-nagyon neves divat iskola, mai napig egyébként a legjobb diákok szinte onnan jönnek. Úgy kerül be ilyen mindenféle segítségeken keresztül a barátok, az ismerősök, a Isabella Blau divat, ilyen divat szerkesztő, fashion editor, most hirtelen az jutott eszembe,
tehát hogy neki köszönhetően tudja elkezdeni ezt az iskolát. És kicsit az a párhuzam talán a Király Tamással, hogy az elején ő is sokat nélkülöz, és lemond a divat oltárán, és azért, hogy a tervező legyen, valamit odaáldoz ebből. És az édesanyja, számos életrajzi kötetet olvastam ugye a McQueenről, és az édesanyja egy kiemelt szerepet töltött be ebbe a divatpályában. Az édesanyja mindig bíztatta. Minden egyes kollekcióját megmutatta az édesanyjának egészen a haláláig, és az édesanyja visszajelzése volt a legfontosabb a McQueennek. Tehát, hogy mindig benne volt ez a kényszerű pozíció, valahol pont ez az objekció nem sikerült talán neki jól az édesanyjával, és ez a saját szervnek az a típusú megképződése, ami mondjuk erről tudott volna adni, hogy egy halállal való szembesüléskor ő ezt pozitívan túlélve tudja legalább, és nem pozitívan túlélve tudja fogadni. Tehát talán ez a... És itt megteremtődik a párhuzam ugye a Király Tamással a nélkülözés és a divat performanszok terén szintén. Gondolkodtam, hogyha túléli ezt McQueen, és kikerül a tükörből vagy a dobozból, akkor lehet, hogy onnantól kezdve nagyon unalmas és konvencionális divat bemutatókat rendezett volna, és nem performanszokat. És csak egy fantázia. Mert hogy akkor besorolt volna abba az imaginárius rendbe, meg abba a szimbolikus rendbe, ahol van egy rendszer, és bizonyos módon kell ezt csinálni. És pont azt a pillanatot kapta el, amikor ez még nincs, de már az sincs, ami egy valós. Tehát, hogy valahogy önmagához kapcsolódni, meg a másikhoz kapcsolódni sem lehet igazán. És hogyha jól emlékszem, a legutolsó performance esetében, ugye a Plato's Atlantis címet kapta, a Lady Gaga-nak a Born This Way című száma ment. Mm-hmm. Tehát ez megint egy ilyen érdekes párhuzam, hogy miért pont erre a számra esett a választásra ennél az utolsó performance. Na, egyébként van egy nagyon-nagyon érdekes tényfeltáró oldal, ami a McQueennek az utolsó hetét követi a Twitteren. És az összes bejegyzéséből lehetett látni, hogy itt egyébként baj lesz. De valahogy, ahogy a környezete felé fordult, abszolút nem, mint József Attila esetében talán. Tehát, hogy nem volt tök világos, hogy itt most akkor egy tragédia fog mégis történni. No, kérdések, hozzászólások. Én bárminek nagyon örülök, hogyha kérdeznek. Én arra gondoltam, egy utat, de nagyon visszhangzik. A McQueennek van egy másik pörlet, szóval azt hiszem, hogy a McQueen mindig a nőiség, a mama nőisége lényegét, traumáját és lehetőségét kutatta. És itt van egy objekt nőiség, és a Petra nem mutatta, de meg lehet nézni az interneten, van egy olyan divat bemutatója, aminek a végén egy gyönyörű szellemi nőiség jelenik meg, a két mosznak a milyen ennek a technikának a... Hát ugye ez egy hologram show. Hologram show volt, igen. Fantasztikus, érdemes megnézni, szóval össze lehetne vetni ezzel a női testtel, ami zárja itt a divat bemutatót, azzal a női testtel, ami ott zárja a divat bemutatót. Maguk a modelle, azok teljesen hasonló jelek ruhával, fejdíszekben, mindenfelében vannak azon a divat bemutatón is, meg ezen is. Csak a vége abszolút ellentétes, és ez nagyon érdekes, pszichoanatikus értelme, hogy milyen fajta anyai mágó az, amiből születik. Az ember egyrészt lesz egy ilyen objektált, negatív test, amit el kell utasítani, és van egy fantasztikus, fantáziált, pozitív, légies test, amit meg kell valahogy szerezni a kettőben. És hát ugye az említett másik performance-ban azt szerintem nagyon roppant érdekes, hogy a két mosz teste az, amit hologramként látunk, egy olyan időszakban, amikor nem lehet megmutatni a két moszt a divat bemutató terébe, meg címlapokon, meg sehol, mert a két mosznak a Kokain két című nevű botránya körvonalazódik a médiában. Egy nagyon gonosz ex-pasasa készít videókat róla, amint kokaint vesz magához, és ezután a Dior, a Agent-em, mindenki lemondja vele az összes kollaborációt, megbélyegzik teljesen a két moszt,
De a McQueen felrakja a színpadra így is a két most, úgyhogy végül is nem vét a mindenféle pályázatok, meg ilyen divatetika ellen sem, mert ugye hologramként mutatja meg a két most, és nem jön fel a két most oda arra a kifutótérre, úgyhogy becsempészi még ráadásul. És a két most ők barátok voltak, tehát hogy ott azt hiszem, hogy egy kicsikét talán másfajta ilyen azonosulási folyamat is működik, mert tényleg egy ilyen, azt lehet olvasni az életrajzokból, hogy olyan baráti viszony volt a két Moss és a McQueen közt, majd, hogy nem, mint végig. Szerintem nem a telemetofon, csak röviden annyit akarnék kérdezni, hogy férfiakat miért nem? Azok nem jelennek meg soha a performance-nek? Nem igazán, nem jellemző a McQueen-re. Hát ugye helyette azért nagyon-nagyon nehéz erről bármit mondani, hogy ez miért van így, ugye lehetne azt a csúnya sztereotípiát mondani, hogy a divatnak a célközönsége nagyon sokszor mindig inkább a nők voltak. Ez ellen azért próbálnak a tervezők tenni, hogy ne így legyen. De igen, tehát nagyrészt a McQueen nőket mutat nekünk. És van egy másik performance, a Highland Rape, amiben meg erőszakolt nőket mutat, és visszél, és játszik vele ezzel az erőszak témával, amivel utána ő úgy védekezik, hogy ez nem a nők ellen szóló erőszakot tematizált, amit a szétesett csipkeruháknak, szétszakadt csipkeruháknak a divattárgyain keresztül, hanem a Skócia megerőszakolását az angolok által. Az a címe a performance-nak, hogy Highland Rape. Tehát, hogy igen, mindig valahogy azt hiszem, hogy ha a McQueen megjeleníti a férfiakat, akkor mindig inkább az erőszak felől igyekszik azt megtenni. És akkor egy mikrofont? Nem. Bocsánat, a mikrofont azt vegye magához. Igen? Tehát a felvétel. Ja, felvétel, rendben van. Oké, nagyon szépen, köszönöm. Szóval nekem az jutott az eszembe, hogy a McQueennek az volt az élet célja, hogy kiszélesítse a divatot, és átformálja a divat bemutatót, és valójában egy performatív műhelyé formálja, és ez meg is tette. És sajnos arra gondoltam, hogy ez az utolsó performance, ez volt az ő... tehát, hogy ő ezt így megcsinálta, mint egy hattyúdalt, és akár sikerülhetett volna, hogy feloldódjon. Tehát lehet, hogy ezekkel a tükrökkel, meg ezzel a fekete dobozzal fel akarta magában oldani ezt az anyához való nem teljesen egészséges kötődést, de nem sikerült neki. És ez kár, mert szerintem, hogyha sikerült volna, akkor nem élt volna unalmas életet, mert hogyha egy egészséges ember elveszít valakit, akkor beépíti saját magába annak az embernek a kritikáját és személyiségét. És hogyha mindig megmutatta az édesanyjának a darabjait, akkor biztosan benne volt az, hogy mit érzett, mit mondott az édesanyja, és hogyha beépítette volna magába, akkor szerintem továbbra is izgalmas alkotásokat hozott volna létre. Ez szinte biztos, hogy egyébként így van. És ugye 2001-es a Voss, és 2010-es ez a öngyilkosság. Tehát ugye eltelik jó pár év, és nem tud ezzel mit kezdeni azokban az években sem. Közben egészen ellentmondásos viszonya alakul ki valamikor a nagy mentorával, Isabella Blauval. Szintén nagyon jó dokumentumfilmeket lehet látni egyébként a McQueenről, lehet megnézni, úgyhogy akit érdekel a téma, annak nagyon ajánlom. Az Isabella Blauval is egy ilyen érdekes viszonya volt, olykor ellentmondásos, pedig hát nagyon-nagyon sokat támogatta a McQueent. És igen, amit említesz, az, hogy beépítjük magunkba, ugye van egy termius a pszichoanalízisnek erre, az Ábrahám felől és a török Mária felől, az enkriptálódás, ugye, ami erre egy ilyen hívó szó is, hát igen. Meg még az jutott az eszembe az előző kérdéssel kapcsolatban, hogy nincsenek férfiak, hát valószínűleg ez is emiatt volt, nem? Tehát, hogy a nő, az anya szerepe volt az, ami számára fontos volt. Pont azért, hogy fel tudjon oldódni, ami nem jött össze. Meg nőként, én az én pozíciómban legalábbis nőként szerintem nagyon nehéz erre találgatásokba bocsátkozni. Nekem, lehet, hogy másnak nem, nekem nagyon nehéz ilyen találgatásokba bocsátkozni, hogy miért vajon. De ez izgalmas, érdekes kérdés, hogy tényleg valóban a nő és a nőiség az, ami
megmutatkozik. Annyira a nőiségről és az anyáról beszéltünk, de mi a helyzet az édesapjával, hogy vele milyen volt a kapcsolata, hogy lehet-e róla valamit tudni, hogy én férfiakhoz. Igen, hát ugye, ahogy említettem, egy taxisofőr volt az édesapja. Egyébként nagyon-nagyon az életrajzi szövegek alapján úgy tűnt, hogy nagyon-nagyon becsülte az édesapját, viszont azzal mindig szembesült, hogy nagyon-nagyon nehéz neki boldogulni skótként Angliába. És ugye a McQueen ezt folyamatosan tematizálja az összes performanszába, a Highland Rape is erről szól, ezek a gyökerek, amik skót gyökerek, amik a családban megvannak össze, és vész a Vivian Westwooddal egyébként, aki nő. Tehát, hogy itt akkor megint ebbe a kettős, izgalmas kettősbe mozgunk. Aztán a másik ilyen izgalmas párhuzam az, hogy folyamatosan erre reflektál, hogy taxi driver, tehát hogy taxivezető az apukája, tehát hogy ezzel a sajátos pozíciójával, hogy a luxus divatot csinálja a McQueen, és az édesapja taxisofőrködik, tehát hogy nem ez szokott lenni a tipikus ugye, tervezői modell családban, nem így szoktak a nagy zseniknek a karrierei meg képeződni bizonyos szempontból. Tehát amit tudunk róla, az nagyjából ez a foglalkozás, azt nagyon tisztelte az édesapját, és hogy állandóan tematizálja ezt, és a skót gyökereket. A másik ilyen a Highland Rape-en kívül a Videos of Caledon performance, amiben megint ez a skót gyökerek, amik jelölődnek a Westwooddal. Azért van egy konfliktusos helyzetem, mert elkezd vele vitatkozni divatshow mint médium szintjén, kié a tártán. Ugye, ami abszolút a McQueen szerint a skótoki a tártán, és hogy veszi a Vivian Westwood angolként a bátorságot, hogy elvegye ő tőle, ami az övé, a tártánt. És hát ez egy nagyon izgalmas egyébként ilyen ellentmondásos kalandja a McQueennek a Westwooddal is. Még egy idő kérdésekre, hozzászólásokra. Egy kicsit kitágítanám, én nem értek a pszichoanalízishez, a társadalom történethez inkább, tehát nekem erről a bezárt térről, amit kívülről néznek, abszolút Foucault jutott eszembe. Tehát a hatalom szeme, amelyiket ugye nem látja, csak érzékeli, tehát ugye a börtönről, vagy az elmegyógyintézetről szóló műve. Tehát, hogy nekem, és hogy itt olyan nők, hogy jelennek meg férfiak, szóval, hogy nekem valahogy ez a hatalomhoz való viszony, ez nagyon erősen előjön az egész életműben, amit most megismertem. Igen, és hát ez nem véletlen. Olvastam egy tanulmányt a Fashion Studies Journals-be, ami egy ilyen amerikai divatkutatás folyóirat, online is elérhető, ami a Foucault heterotópia fogalmával hozza össze a McQueennek ezt a performance-t. Abszolút izgalmas és hozzáadott dolog ez, úgyhogy nagyon-nagyon köszönöm, igen. Ebből lehet abszolút személy.